Sziasztok! Érkezem a következő videóval, előrejelzésről lesz szó, most nem ugye kutatási anyag és nem is politikai tartalmú videó fog érkezni. Úgy gondolom, a legutóbbi videóval sok mindenről beszéltem, hogy miért most, nem véletlen, ugyanis mikor majd a nyilas ikrek vonalra fog átváltani ugye az érzelmi tengely, akkor túl sok kommunikáció fog ugye megjelenni, amelynek nem éppen ugye tesz jót, hogyha elvész a sok információ között. Egyébként az ikrek Keironnal rendelkező személyek ezt jól ismerik, feltéve, ha már tudatosan felismerték az önszabotáló viselkedési mintáit, és mivel az a generáció érkezik, amelyben ugye szükség van erre a sok-sok kommunikációra, én nem szeretném ezt a továbbiakban generálni, úgy gondolom, hogy a jelenlegi társadalomban, ahol ugye halaktól egészen az ikrek Keironig szavazó állampolgárok vannak, ott egy tudatos, érzelmileg biztonságban lévő helyzetben érdemes ezeket az információkat kirakni, annak érdekében, hogy érlelődjenek bennük ugye ezek a folyamatok, és amikor ott van az ideje, a döntés ideje, akkor megfelelően tudjanak ugye döntést hozni ebben a helyzetben. Amikor már ugye a cél, az érzelmi vágy, nagyon sokak esetében ugye a közös jövő, a jövőkép, a növekedés, a fejlődés folyamata, amelyben ugye meg kell látni azokat a folyamatokat, meg kell látni azokat a kapcsolódásokat, ahova érdemes kapcsolódni, ahol mi magunk is önazonosan tudunk érvényesülni. Jó, de ennyit erről. Aktuális helyzetben egyébként az érzelmi tengely még mindig a Skorpió-Bika vonalon helyezkedik el, ugye a tudattalan, tudatos rétegekben a stabilitás az, amelynek érvényesülnie kell, amelyet létre kell hozni, ugye tudattalanul vagy tudatosan, attól függően, hogy ugye ki hogyan viselkedik, de maga az érzelmi vágytörekvésben, ugye a Skorpió analógiában történnek a folyamatok, vágyom, törekszem arra, hogy a mélyére kerüljek a közös energiaforrásoknak a tisztázására, kerüljenek a folyamatok, tehát, hogy ezeket kell meglátni, és úgy gondolom, hogy ezekben az időintervallumokban kell ezeket a politikai jellegű posztokat is ugye kirakni, nem pedig abban a helyzetben, amikor már a nyilas analógiában maguknak a politikusoknak kell ugye a jövő orientáltságú kapcsolódási folyamatokat létrehozni. Ott nekem nincsen felvállalandó dolgom, nekem ebben a szakaszban van olyan felvállalt helyzetem és folyamatom, amelyet ezt ki kell rakni. Ugye megkaptam ugye az előző posztban, illetve Magyar Péter képletéhez elég sokszor kommentáltok, hogy nem kaptátok meg azt az információt, amit kellett, megvan az indoka. Jelenleg Magyarországon nincs olyan asztrológus közösség, amely etikai, illetve megfelelő bizottsággal rendelkezne, amihez lehetne ugye viszonyulni, amely már megalapította volna azt az alapot, amelyben ugye el tudjuk dönteni, hogy mik a helyes asztrológus megnyilvánulások, és mik azok, amelyek ugye nem megfelelően működnek. Sajnos erre nincsen Magyarországon ugye lehetőség. Angliában van lehetőség, illetve Amerikában van lehetőség erre, hiszen ott megvannak a megfelelő közösségek, illetve érdekérvényesítő csoportok, amelyben ugye ezeket meg lehet tenni. Amerikában ugye egyetem is van, amely ugye egyetemi diplomát ad egy asztrológusnak, Angliában ez nincsen meg, ott is szintén valamilyen felnőtt képzési nem is tudom, minősítést kap az ember arról, hogy ő asztrológus. Na most, amilyen az oktatás, ugye olyan maga ez a képesítés is, én nem szeretnék belemenni, nem véletlen nem csatlakoztam ugye a magyarországi asztrológusok közösségéhez, és nem véletlen nincsen magyarországi papírom arról, hogy asztrológus vagyok. Ennek megvan az indoka. Jelenleg Magyarországon nem adnak olyan oktatást, illetve olyan papírt, amely valóban az asztrológiai tudást, matematikai összefüggéseket, fiziológiás összefüggéseket tartalmaznak, habár sok esetben ugye az is tapasztalható, hogy sajnos külföldi, azaz amerikai iskolák esetében is vannak
olyan irányvonalak, amelyek éppen nem a megfelelő információkat adják. Én magam ugye egy különleges irányvonalat képezek, hiszen magában az asztrológiában hozok egy újítást, amelyet a jelenlegi asztrológia nem használ, pedig kellene. Ugye kutatásként ugye ezt be is kell vezetnem az asztrológusok közé. Magyarországon ugye teljesen lehetetlen, hiszen nincs is olyan asztrológus közösség, ahol szakmailag ezt meg lehetne beszélni, ezért fordulok ugye az angol asztrológusi közösséghez, ott próbálom ugye érvényesíteni ugye ezeket a validálásokat, majd pedig visszahozni Magyarországra, de most ez nem kevés munka, illetve mellette próbálom ugye az irányvonalat képviselni, levédetni ugye ezeket a folyamatokat, amelyeket ugye jelenleg egyetlen asztrológus sem használ, hiszen egy új irányvonalat hoztam magába az asztrológiába, ahol a tudattalan réteget valóban lehet mérni és meglátni, illetve a belső motivációs folyamatokat lehet látni, az emberek közösségében, illetve a személyek esetében is. Viszont mivel ezt kihangsúlyozom a Lorenz képletnek megfelelően, ugye van a szabad akarat, így determinisztikusan nem állíthatunk ugye olyan kijelentéseket, amelyben ugye fixáltan beállítunk egy állapotot, tehát az érzelmi intelligencia, illetve a szabad akaratnak köszönhetően, illetve a környezet hatásainak köszönhetően pillanatról pillanatra változhatnak ugye a dinamikai lefolyások, ezért nincsenek ezek a dogmatikus kijelentések, amely sajnos sok asztrológusnál megfigyelhetőek. Nem, ezt már levezettem a kutatási anyagokban, egyértelműsítettem, Lorenz képlet egyértelműen kimondja, illetve a matematikai lefolyások egyértelműen kimondják, nem lehet dogmatikusan kijelenteni bármit. Az aktuális dinamikai időpillanattól, a dinamikai folyamatoktól függően kell vizsgálni a helyzetet, meg lehet látni a kapcsolódási lehetőségeket, lehet viszonyítani egy idealisztikus helyzethez, de a gyakorlatban és a valóságban nem idealisztikus helyzetek vannak, ezért meg kell látni ezeket a folyamatokat, és meg kell látni ezekben a folyamatokban, hogy hol van a bántalmazás, hol van az energia kivétel, és ezeket érdemes ugye megakadályozni, ezekre kell figyelemmel lenni, és megfelelő emberekhez kapcsolódva olyan idealisztikus, vagy éppen ugye energiát létrehozó folyamatokba bekapcsolódni, amelyben az ember valóban meg tudja élni azokat a folyamatokat, amiket meg szeretne élni. A projektív kivezetés nem belőlem fog származni, nem véletlen hagyom azt, hogy a videók által te magad vetítsd ki projektíven azokat az érzelmi folyamatokat, dinamikákat, amelyek ugye benned zajlódnak. Nem az én belső iránymutatásom az, aminek benned érvényesülnie kell, hanem a saját iránymutatásodnak kell működnie, azáltal, hogy én fókuszáltan megvilágítom számodra azokat a folyamatokat, amelyben megláthatod, mikre kell figyelned. És a továbbiakban is kihangsúlyozom, a videóimban nem lesznek olyan dogmatikus kijelentések, amellyel a tudattalan rétegedet tudom befolyásolni, vagy akár manipulálni. Erre egyébként sem szeretnék ugye lehetőséget adni, hanem a továbbiakban is iránymutatásokat szeretnék mutatni, amelyben a szabad akaratod, amelyben a tudattalan réteget felfejtése az, aminek érvényesülnie kell, nem pedig az én iránymutatásomnak kell dogmatikusan megjelennie a te tudattalan rétegedben. Jó, tehát ez legyen tiszta, én értem a kritikát, értem azt, hogy mit várnak el sokan, hogy kimondjam, hogy mit kell követni, de valójában nem fogom ezt sohasem megtenni, hiszen nem azt akarom elérni, hogy te kövessél ugye valamit, hanem azt szeretném elérni, hogy rájöjjél arra, hogyan fogod tudni a belső folyamataidat megfelelően kezelni, a tudattalan rétegedet hogyan fogod feltárni, és ennek függvényében önmagadtól hogyan fogod tudni, mert te magad eldönteni, hogy melyek azok a folyamatok, amelyekbe energiát raksz, melyek azok a
folyamatok, amelyeket támogatsz, és melyek azok a határhúzások, amelyeket te is megteszel annak érdekében, hogy egy olyan közösséget hozzunk létre, amelyben megfelelően működnek a folyamatok, és amelyben ugyan nem idealisztikusan működnek a folyamatok, de az emberek valóban meg tudják élni azokat a folyamatokat, amelyeket szeretnének, vagy amelyekre egyébként szükségük van. Tehát nem feltétlen van egy túlzott vágyerőltetésre szüksége az embernek, van, hogy éppen a stabilitást kell kialakítania, stabilnak kell maradnia annak érdekében, hogy megfelelő emberekkel tudjon kapcsolódni, és ezekkel a megfelelő emberekkel tudja azokat a folyamatokat elérni, amelyeket ki kell dobni a rendszerből. Jó? Tehát, hogy ezt mindenféleképpen szerettem volna tisztázni, értem én a kritikákat, jöhetnek, semmi probléma nincsen vele, viszont hogyha nem megfelelő stílusban fognak érkezni, azokat valóban törölni fogom, nem a kritika miatt, hanem maga a stílus miatt, ahogy érkezik. Jó, és akkor térjünk át az előrejelzésre. Fontos az, hogy ugye az őszi-napi egyenlőség után változik a hold és a nap ciklus folyamata. Ugye először fog érkezni a telihold, majd pedig utána fog érkezni az újhold. Ez a Föld geometriai adottságaiból rendelkezik, ez megtapasztalható, ez valóban ugye látható, tehát nem véletlen volt 2 szűz újholdunk, és nem véletlen fog ugye most érkezni, ugye a teliholdunk lesz, tehát most jelenleg ugye a 2 szűz újholddal indítottuk ugye azokat a fizikai felvállalásokat, amelyekben ugye a társadalmi normarendszereket kellett a helyére rakni, megfelelően működtetni, ugye érkeztek azok a folyamatok, amelyben ugye az Uránusz is bekapcsolódott, azaz a szűkítési és tágítási folyamatok érkeztek, megfelelően láttam-e ugye a környezet visszajelzését, vagy én magam megfelelően húztam-e meg a határt, megfelelően működtettem azokat a folyamatokat, amelyben képviselem magam. Ha adós struktúrában ugye energiát vettek el belőlem, akkor megfelelően tudtam ugye létrehozni a határ meghúzással, az energia kivevő folyamatokat új viselkedési mintával alkalmaztam, stb. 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 Ezt az eddigi videókból, aki már végigkövette ugye ezeket a folyamatokat, látja, nem véletlen beszélek erről. Most ugye előrejelzés tekintetében menjünk végig a folyamaton, nézzük meg, hogy mik azok a folyamatok, amikre figyelni kell, mi az, amire érdemes ugye figyelni. Tehát a szűz újholddal lezárhattunk ugye egy olyan fizikai folyamatot, amelyet ugye eddig energiát vett esetleg ki belőlünk, vagy amiből mi vettük ki túlzóan az energiát, és nem tudtuk megfelelően ugye belefektetni. Hogyha túlzottan vetted ki az energiát, akkor megfelelően lezárva ugye befekteted ugye az energiát bele, majd pedig ugye folytatod tovább az energia áramlást úgy, hogy már nem hagysz magad mögött olyan energia kapcsolatot, amelyben energiát követelnének tőled. Ez egy fontos dolog, egy lezáró folyamat, ugye a Skorpió analógiában lezárjuk a folyamatot, lerakjuk azokat a folyamatokat, amelyből ugye energiát vettünk ki. Ez a vevő struktúrának is ugye egy fontos lerakási folyamata. A másik ugye az adóstruktúra, amelyben ugye le kellett zárni azokat a folyamatokat, amelyben ugye feleslegesen adtuk az energiát, ezáltal ugye elpazarlódtak az energiák, és nem tudtunk ugye olyan folyamatokba belemenni, amelyben ugye egy új ciklusban új energiakapcsolatot tudunk létrehozni, stb. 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 Jó, tehát, és akkor ugye megmaradtak azok az energiák, amelyben ugye nem megfelelő működési stratégiák vannak, azaz vevő struktúra nem tudta lezárni, nem zárta le ezt a folyamatot, adó struktúra, még ugye nem fejezte be ezt az energiaáramlást, és a továbbiakban is ugye érzelmi játszmákban játszva folytatják ugye a folyamataikat, és viszik tovább ugye ezeket a tudattalan, önszabotáló viselkedési mintákat. De most ettől függően, hogy ki milyen viselkedési mintát alkalmaz, az ő életében milyen folyamatokban van benne, ezekben a folyamatokban kell ugye a továbbiakban a viselkedési mintákat feltárni, illetve meglátni azokat a folyamatokat, amelyben neki benne kell lenni, olyan folyamatokban, amelyben ugye kötelezően benne kell lenni, és ott
ugye energiát fektetni, vagy energiát elvéve a folyamatba felvállalva, vagy pedig hárítva a felelősséget, ugye létrehozni ezeket a folyamatokat, vagy pedig ugye az új ciklusban olyan közösséghez kapcsolódni, ahol az adó struktúrában egészségesen tud működni, azaz ad is a folyamatból, az aktuális dinamikai időpillanatban, és abból megfelelően ugye kölcsönösen ki is tud venni energiát a folyamatból, hiszen azokat az egészséges viselkedési mintákat tudja alkalmazni, amelyben a másik fél kölcsönösen kapcsolódva hozzá abszolút látja azt, hogy ha elvett, akkor adnia kell, illetve hogyha adó struktúrában van, hogyha adott, akkor el is kell venni a folyamatból annak érdekében, hogy egészségesen tudjon fennmaradni a kölcsönös kapcsolódás. Ez mind a két félnek egy nagyon fontos dolog annak érdekében, hogy valóban egyensúlyban tudjanak maradni, hiszen ugye nem az történik, hogy ilyenkor a középpontba helyeződik a két ember, hanem arról van szó, hogy ugye ide-oda billegve egyensúlyban tartják egymást, illetve önmaguk is próbálnak ugye egyensúlyozódni, és ilyenkor ugye feljönnek azok a viselkedési minták, amellyel esetleg önszabotálják magukat, illetve a kapcsolatot. Ilyenkor kell ugye a helyére kerülni a másik félnek ugye határt meghúzva, de úgy, hogy a másik vissza tudjon kapcsolódni hozzá, és ezáltal ugye megfelelően fog tudni működni a folyamat, stb. Ez egy megfelelő viselkedési minta, annak idején a szülő-gyermek kapcsolatban ennek megfelelően kellett kialakulni. Tisztában vagyok vele, hogy nagyon sok embernél ez nem alakult ki, viszont amikor egy egészséges közegben van felnőttként, ahol megfelelően működnek ugye az érzelmi kapcsolódások, vagy ugye a kapcsolódások, akár egy munkakapcsolatban is nagyon könnyedén ki tud alakulni egy kölcsönös kapcsolódás, amikor nem egy alá-fölé rendelt van, hanem egy partneri kapcsolat van, amikor a dolgozót megbecsülik, de ugyanakkor ugye szüksége van a vezetőségnek is ugye a dolgozóra, hiszen tudják azt, hogyha nem megfelelően végzik el a munkát, akkor nem tudnak mit irányítania, stb. Jó, tehát, hogy nagyon kevés, tisztában vagyok vele, hogy nagyon kevés ilyen munkahely van, tisztában vagyok azzal, hogy nagyon kevés egészséges kapcsolat van, ugye Magyarországon főleg, ugye, mert az érzelmi folyamatokban nagyon ki vannak billentve az emberek, de a cél az, hogy egy egészségtelen környezetben is lehessen ugye egészségesen működni, és megfelelő dinamikai folyamatokat létrehozni. Tehát én is tisztában vagyok vele, hogy egészségtelen működik a környezet, illetve a társadalmi normarendszer, hiszen én is ebben a társadalomban élek, és nekem sincsenek ugye olyan kapcsolataim, dinamikai folyamataim, amelyben ugye akkora energiafelhalmozás van, amelyben azt tudom mondani, hogy hát pazarolhatok, hát semmi probléma nincsen, tehát én is ugye olyan helyzetben vagyok, amelyben igen nagy veszteségek értek, és ebben a veszteségben kell ugye felépítenem egy olyan állapotot, egy olyan helyzetet, amelyben mégis érték képződik. De azt hiszem, ez eléggé nyilvánvaló, a videók alapján ez is kiderül, hiszen ha megnézzük az asztrológiai közösséget, egy veszteségből kell felhozni, ugye ezt a tudományt megfelelően kell kommunikálni annak érdekében, hogy ne egy dogmatikus, ne egy spirituális filozófiai irányvonal legyen, hanem egy valóban tudományos matematikai alapra helyezett viszonyítási alapot megfelelően kommunikáló tudomány legyen, amelyben a tudattalan réteg mérhető, meglátható, és amelyben ugye képezhetünk egy olyan közösséget, egy olyan társadalmi normarendszert, ami a személyes kibillentségeket megfelelően kordában tudják tartani. Nem véletlen példálózom ugye más környezetekkel, más közösségekkel, más államokkal, más nemzetekkel, mert vannak már olyan példák, ahol ez megfelelően működik, nem azt mondom, hogy egészségesen, de van rá példa, ott is vannak túlkapások, hiszen mindenhol nem ugye a közép-egyensúly létezik, nem is szabad, nincs is ilyen, de ugye látni kell ezeket a példákat, és meg kell látni azt, hogy hogyan fogunk tudni kiegyensúlyozva, ugye megfelelően működve. De menjünk át az előrejelzésre, hogy előbb fog érkezni a feszültség, előbb fog érkezni ugye az a problémakör, az a nem megvalósít,
látszat, amelyet fenntartunk, és utána fog ugye lerakva ez a probléma egy új ciklust létrehozni. Ugye ez egy kicsikét könnyebb folyamat, amikor valaki azt mondja, hogy figyelj, ez a probléma, ezt kellene helyre raknod, és hogyha helyre rakod, akkor tudjuk indítani ugye a közös együttműködést. Eddig ugye ez úgy működött, hogy indítottam a közös együttműködést, még esetleg úgy is, hogy nem biztos, hogy alkalmas voltam arra, hogy ezeket a folyamatokat végbehez vigyem, és akkor ugye a folyamat közepén érkezett egy visszajelzés, hogy hát ezt nagyon nem jól csinálod, mégsem az vagy, akinek mutatod magad, tehát hogyha energetikailag nézzük, adó-vevő struktúra tekintetében, most ugye ez a folyamat az adó struktúrájúaknak fog mindenféleképpen kedvezni. Az előző folyamat, amikor ugye az új holddal kezdtük, majd pedig ugye a teli holddal, akkor pedig ugye a vevő struktúrájúaknak kedvezett ugye ez a folyamat, amikor ugye eleve vettek ugye a folyamatból, ami lehet, hogy nem is volt aktuális arra, hogy ő vegyenek belőle, vagy ők vegyenek, és akkor ugye jött a feszült helyzet, amelyben ugye rá kellett eszmélniük, hogy csak akkor tudják lezárni a folyamatot, hogyha ugyan nem kapták meg azt a folyamatot, amelyet ugye ők akartak, akkor ugye a határ meghúzást a helyén kellett volna ugye kezelniük. Jó, ez a viselkedési mintáktól, viszonyítási alapoktól függ, most nem fogok kitérni rá, menjünk tovább ugye a dinamikai folyamatokra. Tehát Skorpió-Bika vonalon van az érzelmi tengely, a Juno 29 fokon zárja ugye ezeket a folyamatokat, azaz a felvállalt társ tekintetében jönnek azok a záró folyamatok, amelyben megtalálom azokat a felvállalható folyamatokat, amelyben képviselni tudom, amelyben eldobtam ugye esetleg a nem megfelelő struktúrákat, vagy amelyben ugye megtaláltam azokat a közös energiaforrásokat, amelyben ugye egy új felvállalható társal fogok tudni a jövő irányába haladni, amellyel el tudom indítani ugye azokat a folyamatokat, ahol bővíteni tudom, vagy ugye olyan folyamatokat tudok elindítani, amelyben a nem működő folyamatokat fogom tudni felnagyítani, és ezáltal ugye rájövök, hogy mégse erre a társra van szükségem, stb. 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 De most itt is ugye több lehetőség van, attól függően, hogy a belső érzelmi folyamat, az önszabotáló viselkedési minta nem működik megfelelően, vagy a társ nem működik megfelelően, és az ő esetében van egy önszabotáló viselkedési minta, ezt ugye megfelelően kell az aktuális idealisztikus dinamikai helyzethez viszonyítani, és ott megnézni, hogy akkor mely folyamatban van a nem megfelelő működés, és akkor ez alapján el kell dönteni, hogy vagy a környezeten kell változtatni, és határt szabni, vagy pedig, hogy önmagunkban hol kell letenni azt a nem megfelelő működést, viselkedési mintát, amellyel önszabotáljuk magunkat, és amellyel ugye lehetetlenné tesszük, hogy az aktuális helyzetben ugye azokat az önazonos folyamatokat éljük meg, amelyre egyébként szükségünk lenne, stb. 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 Jó, a nyilasban helyezkedik el a hold, tehát egyértelműen jönnek ezek az optimista érzelmi megtapasztalások. Mint mondtam, ez függ attól, hogy milyen közegben vagy, illetve milyen érzelmi folyamatokban vagy benne, illetve milyen viselkedési mintákat alkalmazol. Maga a szűzben érkezik ugye a Vénusz, tehát hogy attól függően, hogy ki hogyan kapcsolódik a saját dinamikai folyamatában az aktuális dinamikai időpillanatban, ugye maga ez a precíz örömforrási lehetőség, ez vagy nehezen van, megy neki, és több energiát kell belefektetni a folyamatba, vagy könnyebben megy, és ezáltal ugye sokkal könnyebben tudja az energiát befektetni a folyamatokba, vagy pedig ugye vevő struktúrából elvenni a folyamatokból. Ez, mint mondtam, a saját viselkedési mintájától is függ, illetve a környezet aktuális dinamikai folyamatához is, hogy hova tud belekapcsolódni, abba a folyamatba, ahol az érzelmi vágy ugye az, hogy a közös energiaforrásokat megtalálja az ember, akár a társat, akár ugye a felvállalható folyamatokat, amelyben neki ugye a stabilitást kell kialakítani, illetve úgy kell képviselnie magát, hogy stabilan, létrehozhatóan hozza ezeket a folyamatokat a saját ugye életciklusában, illetve a saját érzelmi folyamataiban, attól függően, hogy mely életciklusában halad. Tehát ugye a fiatalabb generáció a szaturnuszi első ciklusában van, ott még ugye keresi azokat a felvállalható felelősségeket,
amelyben neki kellene képviselnie magát, illetve a második szaturnuszi visszatérésű személyeknél már ugye azokat a folyamatokat kell meglátni, amelyben ő felvállalta, vagy nem kell felvállalni a felelősséget. Környezet érzelmi folyamatait ugye befolyásolnia, módosítania kell annak érdekében, hogy ugye meglássa azokat a folyamatokat, vagy energiát rakjon azokba a folyamatokba, amelyben ő szeretne lenni, hiszen a harmadik szaturnuszi ciklusban, hogyha ugye nem megfelelően tette meg ezeket a folyamatokat, akkor nem megfelelően fognak ugye hozzá kapcsolódni, és ezáltal azokat a harmadik szaturnuszi ciklus beli folyamatokat nem fogja tudni megélni, amelyben önmagát képviselnie kellene, és amelyben meg tudná élnie magát. Így ugye az önszabotáló viselkedési mintákat alkalmazva fogja élni az életét, amelyben ugye könnyebben is tud élni, hiszen már megtanulta, hogy ezekben hogyan éljen, illetve ugye egyszerűbb ugye megfelelő érzelmi kapcsolati rendszerekben működni, főleg azért, mert ugye egy rák-jupiteri ciklusban vagyunk, ahol ugye indítani kell azokat a bővítési folyamatokat, azokat az érzelmi biztonságot kialakító folyamatokat, amelyben ugye stabilizáljuk, vagy bővítjük ezeket a helyzeteket, amelyben meg tudjuk tapasztalni ugye az érzelmi biztonságot adó kapcsolódásokat, vagy ugye tágítjuk azokat a folyamatokat, amelyben ugye nem tudtuk az érzelmi biztonságot kialakítani, ez egy határmeghúzásos viselkedési minta, és amely ugye felhívja a figyelmet, hogy nem lehet veled ugye érzelmileg kapcsolódni, stb. Ez viszonyítási alap, és meg kell látni, hogy ki milyen viselkedési mintában van, ki milyen közegben van, és hogyan fogja tudni érvényesíteni magát abban a közegben. Persze mindenki akkor érzi magát a legjobban, ha egy olyan közösségben van, amelyben ugye az érzelmi szükségletét meg is tudja élni, illetve az érzelmi vágytörekvéseit meg tudja élni kölcsönös energiakapcsolat tekintetében. Ez nem egy egyszerű folyamat, adok-kapok folyamata, és meg kell látni, hogy mit kell adni a folyamatba, és mit kell elvenni a folyamatból. Úgy, hogy stabilak legyünk ebben a dinamikai időpillanatban, és ugye a vágytörekvéseinket meg tudjuk élni ebben a folyamatban, mert olyan emberekhez tudunk kapcsolódni, akikkel valóban megélhető ez a folyamat. A Mars ugye a Skorpió analógiába helyezkedik el, itt is ugye skálától függően ugye a közös energia folyamatokra való közös cselekvés is létre tud jönni, de ugyanakkor azok a durva, mélyítő, szétfeszítő energiák is létre tudnak jönni, főleg, hogyha valaki érzelmileg egy feszült helyzetben van, egy padhelyzetben van, ahol az energia teljes mértékben ugye kiüresedett az ő esetében, ott bizony olyan erőszakos cselekvések is létrejöhetnek, amelyben nem éppen kellemes részt vállalni, amelyben ugye ki kell erőszakolni magának az embernek a folyamatot. Az a legjobb, hogyha közös energia kapcsolódási lehetőség van, de meg kell látni azt, hogy ezek az erőszakos folyamatok bizony sokszor azért kerülnek előtérbe, mert a személy nem kapja meg ugye azt az energia szükségletet, amelyre szüksége van, de itt még mindig ugye meg kell látni, hogy miért nem kapja meg. Azért, mert a környezet nem megfelelően működik, vagy azért, mert benne vannak olyan nem megfelelő önszabotáló viselkedési minták, ami miatt nem is fogja tudni elérni ezzel a viselkedési mintával azt az energia szükségletet, amire egyébként szüksége lenne a folyamatban. Jó, és akkor most lépjünk tovább a dinamikai időpillanatban, egészen ugye a teliholdig fogok érkezni, hogy milyen hatások fognak érkezni, és mire kell figyelni. Ugye egy uránuszi váltás fog majd érkezni, amelyben az Uránusz vissza fog lépni a bikába, azaz az anyagi biztonságot adó, illetve a létrehozó folyamatokban fognak ugye a megtapasztalási rétegek visszaérkezni. Ugye először a viselkedési mintákban, a Kos-mérleg analógiában, azaz a mérleg Lilith és a Kos-Éva tekintetében jöttek ugye azok a folyamatok, amelyben ugye képviselni tudta magát a személy, és ebben a folyamatban ugye most egy visszaérkező folyamat fog érkezni, már egy más érzelmi tengelyben a megtapasztalás, hogy valóban jól tettem-e, hogy akkor azt a viselkedési mintát alkalmaztam, azt a közösséget próbáltam ugye
vagy abba a közösségbe próbáltam kapcsolódni, akire én úgy gondoltam, hogy a megfelelő kapcsolatot hozza létre, vagy pedig a megtapasztalás által rájöttem arra, hogy sajnos nem jó helyre fektettem az energiámat, elpazaroltam, és ezáltal nem abba a közösségbe kerültem, amelybe ugye nekem lennem kellene. Ugye most jön a megtapasztalás, hogy az Uránusz tekintetében, hogy mi a valódi érték, valóban ott vagyok-e, megjön-e az a megtapasztalás, hogy igen, jó viselkedési mintákat alkalmaztam, vagy nem jó viselkedési mintákat alkalmaztam, hogy lehetősége van arra, hogy ezt helyre rakja az ember, ez egy érdekes kérdés, az ő viselkedési mintájától fog függeni, illetve az aktuális dinamikai helyzettől. Van, hogy az embernek veszteséget kell megérni, azért, mert a nem megfelelő viselkedési mintát alkalmazta, hogy most a környezet képes-e annyi energiát még belerakni ebbe a folyamatba, hogy ez egyenlítődjön, ez attól függ, hogy mennyi energiát vet ki. Tehát a skálarendszerben nagyon is függ attól, hogy az energia, ami ki lett véve, vagy bele lett adva a folyamatba, az valóban pótolható-e, vagy pedig akkora már maga a veszteség, hogy nem lehet pótolni, ezáltal ugye a kapcsolódásnak meg kell szűnnie. Ez az, amit egyébként el kellene kerülni, ezért mondom azt, hogy ez a narcisztikus, illetve borderline kapcsolódás, amely annyira fixáltan, szélsőségesen a skála két oldalán helyezkedik el, hogy ezeket nem kellene erőltetni, mert olyan folyamatokat hoznak létre az aktuális dinamikai időpillanatban, amelyet már nem lehet egyensúlyozni, amelyet már nem lehet helyre rakni, vagy ha helyre lehet rakni, az akkora áldozatokkal jár, hogy nem feltétlen kellene ugye egy embernek ezt megtapasztalni, illetve megélnie, míg az elején ugye a határokat meg kell húzni, illetve megfelelően ugye az embernek, mint a narcisztikusnak rá kellene jönni arra, hogy értem én, hogy vevő struktúrában úgy gondolja, hogy bármekkora mennyiségű energiát ki tud venni a folyamatból, de bizony az vissza fog követelődni, csak ehhez ugye az embereknek tisztában kellene lenni ezekkel a folyamatokkal, hogy hogyan kellene határt meghúznia, hogy hogyan kellene ugye meglátni azt, hogy ki az, aki bántalmazó, érzelmileg bántalmazza, ugye a másik felet erőszakosan, fixáltan elvesz energiát a folyamatból, és hogyan kell ugye határt húzni az ő számára, annak érdekében, hogy ne tudja kivenni a továbbiakban az energiát, hiszen ezek az emberek ugye sokáig tudják kivenni, ugye bántalmazóan is az energiát a folyamatból, hiszen olyan viselkedési mintáik vannak, amelyben ezt meg tudják tenni, hiszen a környezet nem megfelelő működését fel tudják használni arra, hogy az energiát hosszú éveken keresztül már a kapcsolódás lezárása után is ki tudják venni a folyamatból, ezáltal a saját nem megfelelő működésüket fent tudják tartani. Jó, tehát, hogy ehhez a környezetnek valóban ugye megfelelően kellene működni egy olyan közegben, ahol ezek a folyamatok láthatóak, és elítélendőek válnak, és ezek az emberek nem tudják hosszú éveken keresztül ugye kivenni az energiát a folyamatból egy bántalmazó kapcsolódási dinamikai folyamatból, hanem mindenki számára egyértelműsítődik, hogy maga az ő viselkedési mintája tette lehetővé azt, hogy ez a sajnálatos folyamat létrejöjjön, és valakinek azért kellett egy ekkora veszteséget, egy ekkora bántalmazást elszenvednie, mert nem megfelelően működött a társadalmi normarendszer. Jó, és ehhez egyébként az asztrológia nagyon jó iránymutatást mutat. Maga az asztrológia egy olyan viszonyítási alap lehet, amelyben egyértelműen megítélhető, vagy láthatóak ezek a folyamatok objektíven, szubjektivitás nélkül, és azt lehet mondani, hogy ennek a viselkedésnek gátat kell szabni. De haladva az időintervallumban, meglátva azt, hogy még mindig transzgenerációs dinamikai folyamatok zajlódnak, a Neptunusz elég erőteljesen helyezkedik el 0 fok 38 percen, ugye a Kos analógiában vissza fog térni a halakba, ezért nagyon erőteljesek ezek a társadalmi normarendszerek, illetve igazságszolgáltatások, amelyben ugye meg kell látni azokat a folyamatokat, hogy miért nem tud érvényesülni egy bántalmazó közegben egy egészségesen működő személy, miért van az, hogy felesleges energiákat kell pazarolnia valakinek ahhoz, hogy egészségesen, újra működőképesen tudjon kapcsolódni egy társadalomhoz, és a társadalom végre meglássa az ő szerepét, meglássa, hogy a személyek egysége
alkotja ugye magát a közösségeket, és hogyha ő maga ugye egy nem megfelelően működő struktúrában működik, nem megfelelően vállalja fel magát, nem megfelelően képviseli magát, akkor bizony ő maga is hozzájárul a társadalom nem egészséges működéséhez, és ezáltal van az, hogy hiába szeretne ugye egészségesen működni, ha ugye maga azok az emberek, akik egészséges környezetet, illetve társadalmi normarendszert hoznának létre, miatta nem tudják felvállalni ugye ezeket a folyamatokat, hanem vesztességből kell ugye építkeznie, és ugye kellene ugye a támogatása ugye a társadalom részére annak érdekében, hogy valóban egyensúlyozódni tudjon ez a társadalmi egészségtelen működés. Jó, tehát, hogy ennek megvan a dinamikai folyamata, azért nincsenek ugye egészségesen működő folyamatok, mert nem egészségesen működő emberek alkotják ezt a közösséget, és addig, amíg nem egészségesen működő emberek alkotják ezt a közösséget, addig a továbbiakban is, akik egészségesen szeretnének működni, vagy éppenséggel megfelelően szeretnének működni, nem tudják magukat megfelelően képviselni, nem tudják megfelelő folyamatokat indítani, illetve ezeket a folyamatokat belerakni, mert egyszerűen nincsen igény rá. Ez ennyire egyszerű. Az egészségtelen folyamatokra van igény, és jelenleg, amíg ugye a személyek nem jutnak el arra a pontra, amikor már annyira egészségtelenül működnek, hogy már követeljék ugye az egészséges állapotot, hát akkor meglátjuk, hogy az a személy, aki ugye egészségesen meg tudná adni ezt az állapotot, tud ekkora energiát szolgáltatni, és valóban meg fogja tudni adni ugye azt az energiaigényt, amire a közösségnek szüksége lenne. Jó, tehát érdemes lenne felébredni, meglátni, hogy a kicsi energiaveszteséget még mindig könnyebb pótolni, még mindig könnyebb megadni, mint a nagyobb energiaveszteséget, mert ha már akkora a befixáltság, már akkora a szakadék, azt nehezebben lehet ugye pótolni, és nem elvárható egy embertől, hogy ekkora szakadékban ugye pótolja ezt az energiát. Főleg ugye, mivel hogy te vetted ki az energiát, maga az egészségtelenül működő személy vette ki az energiát, és nem szolgáltatta vissza ugye a kapcsolatba. Nem szolgáltatta vissza azt az energiát, amivel ugye a másik fél már tudna kapcsolódni, illetve létre tudná hozni ezeket a folyamatokat. Jó, tehát, hogy adok-kapok van, ezt észre kell venni, meg kell látni. A továbbiakban is ugye én azt tudom mondani, hogy ha a tarot, a családállítás, illetve a dogmatikus folyamatok felé indulnak az emberek, én hiába képviselem magam, nem fogok tudni olyan közösséget létrehozni, amelyben matematikailag objektivitást tudok szolgáltatni az embereknek, és amely által valóban a tudatos-tudattalan rétegeiket fel tudják tárni, és valóban olyan dinamikai folyamatokba fognak tudni bekapcsolódni, amelyben önmagukat tudják képviselni, amelyben az önazonosságukat létre tudják hozni, önmagukat megfelelően tudják képviselni, akár egy bántalmazó közegben is, vagy létre tudják hozni ugye azokat a kölcsönös kapcsolódásokat, amelyben már támogatóan fognak tudni a folyamatokban élni, és megfelelően tudják képviselni magukat. Jó, tehát, hogy ez sok mindentől függ. Vannak, akik nem alkalmasak rá, vannak, akik alkalmasak rá, nem az én felelősségem és tisztem ezeket az embereket létrehozni, az én feladatom csak az, hogy ezeket a nézőpontokat megvilágítsam, és megmutassam ezeket a folyamatokat, hogy bizony, hol kell akár neked felvállalnod, vagy hol kell energiát raknod a folyamatba annak érdekében, hogy ezek az irányvonalak elinduljanak, és minél több ember észrevegye az ő saját önszabotáló viselkedési mintáit, és minél több ember saját magától akarja azt, hogy kölcsönös kapcsolódásban akarjon létrehozni, és valóban az aktuális folyamatokhoz akarjon ugye kapcsolódni, és ebből energiát tudjon kivenni. Hogyha nem szeretné, semmi probléma, nem az én feladatom ezt a helyére rakni, én egy egyedüli személy vagyok, én iránymutatást mutatok, továbbiakban is nem akarok senkit se dogmatikusan befolyásolni, a továbbiakban is csak nézőpontot szeretnék mutatni, amelyben te megláthatod, hogy te
hol vagy, és milyen irányba szeretnél tovább haladni. A továbbiakban is az önszabotáló folyamataidat akarod tenni, tegyed, tehát lehet erőltetni a továbbiakban is a mélyítési folyamatokat, amelyben nem találsz olyan kapcsolódási dinamikai embereket, amellyel az érzelmi szükségletedet ki tudod egyenlíteni, tehát folytathatod tovább, vagy mondhatod azt, hogy az ő hibája, az ő hibája és az ő hibája, amiért nem tudtad ezt a kapcsolódást létrehozni, de igazából nem kell észrevenni a saját erőltető folyamataidat, ami miatt ugye a másik ember képes lett volna kapcsolódni hozzád, létre tudta volna hozni azokat a folyamatokat, amelyre neked szükséged van, csak ugye a túlzott erőltetésed miatt nem tudott ez létrejönni. Jó, és ugye amiatt, mert nem tudtál stabil maradni ebben a helyzetben. Tehát ebben a helyzetben egyértelműen mondható, hogyha valaki nem stabil, nem tudja magát megfelelően képviselni, nem tudja ugye az értéket létrehozni, akkor hiába próbál ugye mélyíteni, hiába keresi a motivációt, hiába keresi ugye azokat a folyamatokat, amelyben ugye a felvállalt kapcsolódásokban a közös energiaforrásokat szeretné ugye létrehozni, hogyha nem alkalmas rá, akkor nem fogja tudni létrehozni, vagy ugye kierőszakolhatja, de az nem fogja elhozni ugye azt az energia kölcsönhatást, amiben valóban szüksége van. Sajnos nem fogja tudni azokat a viselkedési mintákat megtanulni, amelyben neki majd a továbbiakban ugye kapcsolódnia kell azokhoz a személyekhez egy adok-kapok tekintetében, amelyben majd ő szorul majd segítségre, neki lenne szüksége ugye energiára, mivel hogy ki erőszakolta az energiát, ezért ugye nem fog olyan kapcsolódásba kerülni, olyan személlyel, aki elfogadná tőle majd azt az energiát, amit kierőszakolva ugye elvett ebből a folyamatból, stb. Jó, tehát, és mivel transzgenerációs mintákról van szó, így ugye társadalmi normarendszerünkben létrejövő transzgenerációs mintákban szülőktől érkező folyamatokból érkeznek ugye ezek a kapcsolódási lehetőségek, amelyeket észre sem veszünk, illetve a mérgező társadalmi normarendszerünkből érkeznek ezek a folyamatok, amelyet egyébként meg kellett volna már látnunk. Most a megtapasztalási rétegbe visszaérkezünk ugye azokba a folyamatokba, amelyben ugyanabban a helyzetben találjuk magunkat, de már ugye más megtapasztalásokkal, és ezekkel a más megtapasztalásokkal kell eldöntenünk, hogy a viselkedési mintánk tekintetében ugye tudjuk-e azt a stabil réteget képviselni, aki valóban el tudja érni azt a vágytörekvést, amit létre szeretne hozni, vagy pedig a továbbiakban is még ugye az önszabotáló viselkedési minták tekintetében, ugye egy nem megfelelően működő társadalmi normarendszerhez kapcsolódva nem fogjuk tudni létrehozni ezeket a folyamatokat, ugyanúgy a megörökölt transzgenerációs mintákat fogjuk továbbvinni, ugyanúgy bántalmazni fogjuk az embereket, ugyanúgy ki fogjuk erőszakolni az energiát a folyamatból, azért, hogy önmagunkat érvényesíteni tudjuk ebben a közegben, a bizonyos emberek közösségében, akár a családunkban, akár a társadalmi normarendszerben, és teljesen mindegy, hogy a munkánkban, a magánéletünkben, vagy pedig ugye világszinten, politikai szinten, bárhol. Jó, tehát, hogy itt meg kell látni, hogy vannak emberek, akik képesek ugye személyes szinten csak kapcsolódni, mert akkora energiakészletük van, hogy csak ezeket a személyes kapcsolódásokat tudják ugye létrehozni, de vannak emberek, akik akkora energia gazdálkodással rendelkeznek, hogy képesek ugye nem csak személyes szinten, hanem társadalmi szinten is ugye kapcsolódni az aktuális dinamikai állapothoz. Ennek két indoka is lehet, azért, mert akkora már az energia szükséglet a társadalom részéről, hogy ugye ezt a személy megadja, hogy már csak ő fog tudni kapcsolódni, amit ugye meg tud adni, vagy pedig ugye már annyira ki vannak üresedve az emberek, hogy az a kicsi energia is, amit egy ember szolgáltat, már az is elegendő számukra, hogy ugye egyensúlyba kerüljenek. Jó, tehát itt többféle metódust érdemes meglátni, összefüggést érdemes meglátni, hogy ki mit tesz ebben a folyamatban, hogyan tud kapcsolódni. Van, aki így tud kapcsolódni, van, aki úgy tud kapcsolódni, viszont ennek megvan ugye a maga folyamata. Ha valaki ugye társadalmi normarendszer szinten kapcsolódik ugye már egy egész társadalomhoz, akkor meg kell látnia azt, hogy mik azok az energia
folyamatok, amelyekkel neki rendelkeznie kell ahhoz, hogy megadja azokat az energiakapcsolatokat, amelyre egy egész társadalomnak szüksége van, és ezek nagyon nagy energia folyamatok, nagyon nagy energiák, és hogyha ott nagyon nagy a veszteség, akkor egy szinten én azt mondom, hogy nem érdemes belemenni ebbe az energiafolyamatba, hiszen nem kérhető számon senkin sem egy egész társadalom vesztesége egy emberen. Jó, tehát, hogy itt lássuk meg ezt a folyamatot, kölcsönös adok-kapok van, és lássuk meg azt, hogy te magad is teszel azért, hogy abban a helyzetben vagy, amiben jelenleg benne vagy. És azért térek ki ennyire ugye erre a társadalmi normarendszerre, mert valóban egyébként a Neptunusz és Szaturnusz tekintetében erőteljesen jönnek ezek az energiák, és mivel retrográd mozgásban mozognak ugye jelenleg mind az Uránusz, Neptunusz, Szaturnusz és a Plutó is, így a belső érzelmi folyamatainkat tudjuk a legjobban feltárni, és ugye amikor valaki határt húz meg, amikor egyedül maradunk, akkor ilyenkor a belső rétegeinket tudjuk a legjobban fejteni, hiszen ugye energia hiány tekintetében önmagunkban kell ugye az energia folyamatokat működtetni, és itt tudjuk ilyenkor meglátni ugye a nem megfelelő önszabotáló viselkedési mintákat, hogyha képesek vagyunk meglátni, hogyha nem, akkor a továbbiakban is háríthatjuk ugye a felelősséget. Most mindenki úgy viselkedik, ahogy szeretne, minden esetre érdemes azért meglátni, hogy egy retrográd társadalmi normarendszer működési folyamatban, mert hogy ugye nagyon sok retrográd tágabb viszonyítási alapok vannak, így ugye ezt kell meglátni, hogy ebben a belső folyamat tisztázható, és megláthatóak ugye az önszabotáló viselkedési minták. Haladjunk tovább a dinamikai idő pillanatban. Szeptember 29-e, tehát haladjunk tovább, szeptember 29-e túl nagy váltás nincs, ami ilyenkor érkezne, a továbbiakban is ugye a mélyítési folyamatok azok, amit az ember szeretne elérni, de ugye nagyobb váltás, analógia váltás nincs, így ugye a viselkedési mintában egy nagyobb érzékelhető ugye, folyamat nem mutatkozik meg, energia deficit vagy energia többlet ugye nem jön létre. Az analógia váltásokban egyébként azért látszódnak jobban ugye ezek a folyamatok, mert ott ugye egy kapcsolódási, viszonyítási alapban ugye az energia többlet vagy veszteség képződik, és ezáltal ugye könnyebben észre tudja venni az ember ezt a folyamatot, akár az környezet energia folyamatában, akár a belső folyamata tekintetében. Haladjunk az időintervallumba, szeptember 30-a tekintetében, ugye itt a hold vált át a bakanalógiába, de a Neptunusz még mindig a Kosban helyezkedik el, az Uránusz még mindig ugye az ikrek végén helyezkedik el, váltás nincs, és akkor haladjunk tovább a dinamikai időpillanatban. Ezek a napok mind arra szolgálnak, hogy újabb és újabb kapcsolódási folyamatok jöjjenek létre, újabb megtapasztalások, amelyben ugye a nap a mérlegben elhelyezkedve ugye azokat a kompromisszumos vagy nem kompromisszumos, ugye a skála egyik-másik oldalán létrejövő megtapasztalásokat hozza létre. Hát ő mondjuk szemét volt, mert nem akart velem kapcsolódni, most teljesen mindegy, hogy miért, azért, mert én nem működtem megfelelően, vagy a környezet nem megfelelően működött, vagy nem tudtak azok a folyamatok létrejönni, amelyben ugye a kompromisszum vagy az együttműködés létre tudott volna jönni, tehát jönnek ezek a megtapasztalások napról napra, indulnak az érzelmi ciklus folyamatok, és ezekben kell ugye viselkedési mintákat rögzíteni az embernek, amelyben ugye önmagát megfelelően tudja képviselni. Erről szól maga a teljes matematikai rendszer, amit néz az asztrológia rendszer, hogy ebben a rendszerben, ebben a matematikai összefüggésben, amelyet maga a környezet határoz meg, ebben hogyan fogod tudni képviselni magad, illetve azokkal az adottságokkal, amelyekkel rendelkezel, hogyan fogod tudni érvényesíteni magad. Jó, és mivel, hogy eddig nem volt adott ugye az érzelmi tengely, amelyet én próbálok bevezetni az asztrológia rendszerbe, eddig ugye nem is láttuk meg ugye a belső
belső érzelmi folyamatokat, a belső motivációkat, érzelmi állapotokat, hogy miért teszi az ember azt, amit szeretne, és miért nem tudja létrehozni. Tehát itt láthatjuk azt, hogy azért nem tudja létrehozni, mert ő nem stabil, vagy azért nem tudja létrehozni, mert a környezet nem megfelelően működik, és nem is fog tudni hozzá kapcsolódni, és a stabilitását nem is fogja tudni létrehozni abban a folyamatban. Viszont, mivel hogy már ez ennyire tudatosulhat, és láthatjuk ezeket a folyamatokat, ezért maga az ember szabad akaratából dönthet, hogy nem hajlandó ugye az energiáját a továbbiakban pazarolni, és ezáltal ugye kiveszi az energiát a folyamatból, és olyan energiakapcsolatokat keres, amelyben valóban meg fogja tudni élni magát. Ugye ez az emberi transzgenerációs mintákban nem működik ennyire egyértelműen, tehát egy társadalomból csak úgy nem fogunk tudni kimenni, persze lehetőség van rá, alkalmazkodnunk kell, egy családi mintához bizonyos helyzetekben alkalmazkodni kell, de nem kell energiát pazarolni a folyamatba, tehát igenis lehet úgy működni, hogy az energiát kivesszük a folyamatból, és ezáltal megőrizzük az energia szükségletünket, és majd a továbbiakban olyan folyamatokba tesszük bele magát ezt az energiát, amelyben valóban a kölcsönösséget fogjuk tudni kialakítani. Tehát igenis, ezeket a látszat fenntartó energiákat is fenn kell tartani bizonyos helyzetekben, amelyben ugye a társadalmi normarendszer vagy a közeg ugye bántalmazó, tehát nem kell minden egyes helyzetben ugye nekünk energiát fektetni a folyamatba, ha az nem kölcsönös. Jó, ezt érdemes meglátni, és meglátni ezeket a folyamatokat. Nem azt, hogyha ott energiát vettek el ugye ebből a folyamatból, akkor az mindenféleképpen bántalmazó, mert ugye egy kölcsönös kapcsolódásban is van, hogy energiát kell adni a folyamatba, és van, hogy energiát kell elvenni a folyamatból, tehát itt a mértéket kell látni, illetve azt, hogy ez tud valóban kölcsönösen ugye létrejönni. Haladjunk tovább a dinamikai időpillanatban. Egészen a teliholdig fogok elérkezni, most már a vízöntőbe helyezkedik el a hold, a továbbiakban sincs nagyobb váltás, analógiás hatás, amelyet ilyenkor érzékelne a személy, tehát továbbiakban is ugye ezek a folyamatok mennek, ami esetleg váltásként jön, hogy elindulnak ugye azok a felvállalt energiakapcsolatok, amely már jövő orientációba indulnak át. Tehát amikor már megtalálta az ember azokat a felvállalt kapcsolódási lehetőségeket, amelyben ugye közös energia kapcsolatban fel tudják vállalni egymást, és a jövő irányába tudják elindítani a folyamataikat, akkor ugye ehhez lehet kapcsolódni, és hogyha megtaláltuk ezeket a személyeket, akkor érdemes hozzá megfelelően kapcsolódni. Persze, meglátva azt, hogy ők látszatot tartanak-e fent, vagy pedig valóban alkalmasak-e arra, hogy felvállaltan egy jövő orientált folyamatba indítsuk ezeket az állapotokat. Jó, ez csütörtökön, október 2-án történik ez az energia kapcsolódás, ezt érdemes ilyenkor meglátni, de az összes többi energia folyamat tekintetében még mindig ugyanazokat az állapotokat tesszük meg, amelyeket tettünk eddig is. Haladjunk tovább, október 3-a péntek tekintetében, ugye a vízöntőben helyezkedik el még mindig ugye a hold, és nagyobb váltás szintén nincs. A Merkur már ugye a Skorpió analógiába indul, de itt még ugye van egészen 6 fok, amíg ugye megérkezik a Skorpió analógiába. Még mindig a továbbiakban is a diplomatikus, illetve a kompromisszumra törekvő energiakapcsolatok mennek, attól függően, hogy a te viselkedési mintádat tekintve ugye önszabotálod-e magadat, vagy pedig kölcsönös kapcsolódásba tudsz-e lépni másokkal, ettől függően ugye alakulnak az aktuális hatások, illetve hogy létre tudod-e hozni ugye azt az állapotot, vagy úgy, hogy fenntartod ennek a látszatát, vagy hogy kierőszakolod az energiát a folyamatból, tehát hogy itt a te energiagazdálkodásodtól fog függeni ez a helyzet, hogy mit fogsz tudni elérni, illetve az emberek, akikkel ezt megpróbálod elérni, azok valóban alkalmasak-e arra, és ezáltal önmagadat megfelelően tudod képviselni ugye a környezetben, és azt tudod mondani, hogy igen, mások is látják ezt a helyzetet, megkapom a visszajelzést is, és ezért önazonosan tudom képviselni magamat. Jó, tehát nagyon fontos mindig a környezet visszajelzése, illetve a saját belső érzelmi állapotom, hogyha ezek egyezőségben helyezkednek el, akkor fogja
tudja az ember érzelmileg egyensúlyban érezni magát, és önazonosan élni ugye a folyamatokban. Ha bármelyik helyzetben ugye eltérés van, akkor ugye ott a deficit alakul ki, és ugye az önazonosság nem megfelelően alakul ki, és az ember nem megfelelően érzi magát abban a helyzetben, és akkor olyan folyamatokat indít el, akár kierőszakolva, vagy ugye adó struktúrában, ugye bele erőszakolva a folyamatba, hogy megpróbálja ugye az energia szükségletét kiegyenlíteni. Jó, itt már látjuk vasárnap, október 5-én vasárnap, hogy a halak analógiába lépett át ugye a hold. Itt ugye a felszálló hold csomóponttal fog egy együttállást kialakítani, és akkor itt bizonyos ehhez az energiához kapcsolódó személyek egy picikét megtapasztalásaikban, illetve megérzéseikben rá fognak látni jobban ugye azokra a fizikai kivezetésekre, amelyben a közösségben valóban a közös energiakapcsolatok létrehozhatóak, de fontos az, hogy az energiakivezetésben még mindig tudnak negatív viselkedési minták létrejönni, pont úgy, mint ugye pozitív viselkedési minták, tehát, hogy attól, mert valakinek például halakban helyezkedik el ugye a felszálló hold csomópontja, tehát, hogy neki önmagát ugye ebben akár spirituális világban kell képviselnie magát, az nem jelenti azt, hogy megfelelően képviseli magát, és nem jelenti azt, hogy megfelelő értéket képvisel, és megfelelő energiát ad a környezetbe. Ez bizony lehet egy elvevő folyamat is, főleg, hogyha a tudattalan rétegeiben, tehát itt az érzelmi tengely skálázását kell figyelni, energiát vesz ki a folyamatból, akkor bizony más emberek számára bántalmazó folyamatokat indít el, és más embereket arra kényszerít, hogy akár megfelelési kényszerben, vagy ugye az érzelmi manipuláció, a tudattalan rétegének manipulációjával, ugye nem lesz képes azokba az energiafolyamatokba bekapcsolódni, amelybe bele kellene, pontosan azért, mert maga a kapcsolódás a nem megfelelően működő személy által már be van töltve, és ezáltal nem fog tudni olyan emberekhez kapcsolódni, akik viszont az energia szükségletét meg tudják adni az emberhez. Jó, tehát ezt is látni kell, hogy ha te kapcsolódsz valakihez, mert úgy gondolod, hogy majd ő megadja, vagy egy másik emberhez kapcsolódsz, mert úgy gondolja, hogy majd ő megadja, és nem hagyod szabadon ugye ezeket az energia kapcsolatokat, ahova valóban egy olyan személy fog tudni belépni, aki meg tudja neked adni azt, amire szükséged van, akkor ugye nem fogod azokat a folyamatokat megélni, amelyre szükséged van. Ez a vevő struktúrájukat mindenféleképpen érinteni fogja, tehát az ő esetükben, és most általánosítok, a férfiak esetében ugye nagyon fontos az, hogy legyen szabadon olyan kapcsolódási pont, ahova valóban be tud kapcsolódni egy nő, mert ha ezt nem teszik szabaddá, ha olyan nőkkel állnak kapcsolódásba, akik ugye nem tudják a megfelelő folyamatokat ugye létrehozni velük, akkor nem is fog tudni azzal az emberrel kapcsolódni, akire valóban szüksége van, de persze előfordulhat az is, hogy a megfelelő emberrel van, viszont mivel ő nem megfelelően működteti ugye a kapcsolódásait, ezért nem tud létrejönni a kölcsönös kapcsolódás. Jó, tehát ezt, mint mondtam, mérlegelni kell, és meg kell látni az aktuális dinamikai időpillanatban, hogy azzal a személlyel, ha önmagadon változtatsz egy önszabotáló viselkedést, leraksz, akkor fogod tudni létrehozni azt az érzelmi vágytörekvést, amit meg szeretnél érni ezzel a személlyel, vagy csak akkor fogod tudni létrehozni, ha egy másik személyt keresel, akivel valóban létre fogod tudni hozni egy egészséges működéssel azt az energiakapcsolatot, érzelmi szükséglet kiegyenlítés, amire egyébként szükséged lenne az aktuális dinamikai időpillanatban. De haladjunk tovább a halak energiából, és átlép ugye a kos analógiába a hold, mégpedig október 6-án hétfőn. Itt a Neptunusszal fog együtt állni a hold, és hozza ugye a transzgenerációs mintákat már magában a kos analógiában, megfelelően képviselem magam, vagy nem megfelelően képviselem magam a társadalmi normarendszerben, a megfelelő érzelmi állapotokat, megtapasztalásokat élem meg, vagy nem. Tehát már egy erőteljes
szembenállással fogunk találkozni, és itt látszódik egyébként, hogy a Skorpió Mars, a Skorpió Lilittel fog együtt állni, tehát nagyon erőteljes kierőszakolási folyamatok létre tudnak jönni ugyanúgy, mint nagyon erőteljes, kölcsönös energiaforráson alapuló, kölcsönös energiakapcsolatokra való törekvés, illetve annak létrehozása tud létrejönni ebben a dinamikai időpillanatban. Ez egy hétfői nap, egy erős munkanap kezdés, akár munkakapcsolatokban, akár társkapcsolatokban tud ugye a hétvégén megerősödni, és ugye a hétköznap elindulni. Ez az állapot, amikor maga a megtapasztalás megérkezik, hogy igen, helyes volt, hogy létrehoztam vele, mert a nem megfelelően működő társadalmi normarendszerben csak így fogok tudni előrelépni, vagy azt tudom mondani, hogy igen, jó, hogy megszakítottam, a nem megfelelő működő energiakapcsolatokat elhagytam, annak érdekében, hogy megfelelően tudjak kapcsolódni ahhoz a közeghez, amihez én szeretnék ugye kapcsolódni ebben az állapotban. Haladjunk tovább a dinamikai időpillanatban, és itt már váltok ugye az óra időintervallumon, tehát október 6-a hétfőn 1 óra környékén tovább fog haladni ugye a hold, maga a megtapasztalás, az érzelmi megtapasztalás, és hozza azokat a szembesítési folyamatokat, amelyben ugye a kos teli hold hozza azokat a nem kompromisszumos folyamatokat, illetve hozza azokat az együttműködési folyamatokat, amelyben meg kell látni, hogy miért nem tudott a kompromisszum létrejönni, miért nem azokat a cselekvéseket hozta a személy az érzelmi folyamataiban, amelyben ugye nem is tudott létrejönni, vagy ugye létrejött maga az együttműködés, a kompromisszum, illetve a harmónia. Jó, tehát, hogy itt ezt kell meglátni, hogy dinamikai folyamatunkban, amikor jön a telihold, akkor azt kell meglátni, hogy mi magunk a teljes cselekvési mintánkban, és itt mindig megmutatkozik az, hogy valóban akartuk-e a harmóniát létrehozni, vagy csak a látszatát tartottuk fent annak, hogy a harmóniát létre akartuk hozni, és ilyenkor ugye megmutatkoznak azok a megtapasztalások, illetve cselekvési minták, amelyben mi magunk önszabotáltuk ugye ezeket a folyamatokat, és maga a kompromisszum azért nem jött létre, mert mi nem olyanok vagyunk, mint aminek mutatjuk magunkat, és itt a cselekvésekben fog ugye ez most megmutatkozni, hogy nem azt a cselekvést hoztuk létre, amely magát a kompromisszumot hozta létre, illetve, hogyha a skála másik oldalán vagyunk, hogyha illúziót tartunk fent, akkor nem hoztuk létre megfelelően azt az illúziót, amelyben valóban látja a környezet, amelyben valóban mindenkit át tudunk verni, és azt látják, hogy mi egy kompromisszumos ember vagyunk. És itt jönnek ugye ezek a feszült helyzetek, amikor ugye az önképünk és a környezet visszajelzések között ugye vagy egy egyezőség tud kialakulni, vagy egy akkora szakadék tud kialakulni, amelyben ugye nekünk egyensúlyozni kell, és ezért szoktuk azt mondani, hogy a telihold egy feszült helyzet. Igen, hogyha a környezet visszajelzése nem azt a képet mutatja, mint amit mi tartunk magunkról, akkor ott feszültségek alakulnak ki, viszont azt, hogy ezt hogyan kezeljük, az fogja megmutatni azt, hogy viselkedési mintánkban valóban a környezet ugye megfelelő képet adott-e, egészségesen működik, és mi működünk jól. Tehát, hogy itt mondtam, mérlegelni kell, hogy a környezet megfelelően működik, vagy mi működünk megfelelően, és itt ugye jönnek azok a viselkedési minták, hogyha mi magunk ugye megfelelően, egészségesen működünk, és belátjuk azt a folyamatot, és azt mondjuk, hogy igen, ebben a helyzetben mi nem tudtuk létrehozni ezt a kompromisszumot, mert nincs is lehetőségünk egyedüli emberként létrehozni azt a kompromisszumos helyzetet, nem a mi felelősségünk és feladatunk felvállalni a társadalomnak a teljes hibáját, és ellensúlyozni ezekkel a cselekvéseket, tehát senki ne akarjon áldozattá válni, ezért érthető okokból nem is tudjuk a harmóniát létrehozni. Tehát igen, be lehet látni ilyenkor, hogy mivel hogy az érzelmi tengely ugye a Skorpió-Bika vonalon
Van, hogy mi törekszünk arra, hogy közös energiakapcsolatok jöjjenek létre, de a saját stabilitásunk nélkül ezt nem tesszük meg. Tehát ha nem megfelelően tudjuk képviselni magunkat, akkor még jó, hogy nem fogunk egy olyan kompromisszumot fenntartani, amely minket kényszerít olyan felesleges cselekvésekre, amelyben az energiánkat vesztegetjük. Jó, és ilyenkor be lehet látni azt, hogy igen, valóban igaza van a környezetnek, hiszen nem lehet ilyen környezeti adottságok mellett stabilizálni a helyzetet, és mi nem tudunk egy ilyen helyzetben ugye stabilan működni. Jó, tehát, hogy ezeket a folyamatokat is be lehet látni, de ugyanakkor látszatot is lehet fenntartani, hogy azt mondjuk, hogy de mi alkalmasok vagyunk rá, tehát lássátok meg, mi fenntartottuk a harmóniánkat, én stabil vagyok, én abszolút stabilan érzem magam, a környezet az, aki nem megfelelően működik, én visszavetítem rá ezt a folyamatot, én a kompromisszumot akartam elérni, csak hát a környezet nem tudott ugye hozzám kapcsolódni, tehát ő nem tudta, ő volt alkalmatlan arra, hogy a kompromisszum létrejönne. Az én cselekvéseim, ugye én úgy tettem, minthogyha létrejöjjön, én ezt hoztam létre, én ezt tettem, a társadalmi normarendszer szerint ez egy kompromisszumot, vagy egy közös együttműködést létrehozó cselekvés lenne, úgyhogy én felteszem a kezem, én megtettem mindent annak érdekében, hogy a kompromisszum létrejöjjön, de hát, hogyha a közösség nem hozta létre, ha nem lehet megfelelően kapcsolódni, akkor mégis mit tehetnék? Jó, tehát, hogy itt meg kell látni ugye ezeket a folyamatokat, hogy hol van a látszat fenntartás, vagy hol kell ugye látszatot fenntartani, vagy hol van az a folyamat, amivel szembe kell néznünk, és mi az, amit fel kell vállalnunk. Ebben ugye a Skorpió-Bika analógiában, és igen, van, amikor, mint mondtam, bántalmazó a környezet, akkor megfelelően kell ugye ezt a látszatot fenntartani, és megfelelően kell hárítani a felelősséget mind a társadalmi normarendszerre, mind pedig a másik személyre, akivel ugye a kölcsönös kapcsolódás nem lehet létrehozni, hanem egy befixált kapcsolódásban van az ember. Jó, tehát, hogy ezeket érdemes meglátni. Pontosan még azért megmondom a teliholdnak a pontos időintervallumát, habár szerintem estére fog megint esni ez a telihold, illetve megnézzük, hogy lesz-e valami olyan különleges állás, ami még jobban rávilágít arra, hogy mi az, amire figyelni kell ugye a stabilitásunk tekintetében. Itt maga már a Mars és a Lilith egy picikét 9-8-1 fokon belülre kerül, tehát már tágul maga a hatás, de azért még érzékelhető. Tehát maga a telihold előtt érkezik az együttműködési hajlam, és akkor, hogyha ugye erőltetjük a folyamatot, akkor jönnek a feszült helyzetek. Ha meg ugye az ember tud kapcsolódni, akkor megmutatkoznak azok a cselekvések, amelyek ugye ezt létrehoznák. De ez, mint mondtam, függ attól, hogy kölcsönös vagy nem kölcsönös. Van, hogy egy feszült helyzetben kell az embernek ugye olyan viselkedési mintát létrehozni, amelyben csillapítja magát a helyzetet. Tehát, mint mondtam, megfelelően kezeli, belátja ezeket a folyamatokat, és tisztázza ezt a helyzetet, eldobja azokat az állapotokat, amely nem a közös energiakapcsolatot hozzák létre, stb. Tehát itt tényleg a teljes skála rendszerben kell vizsgálni ezeket az állapotokat, és meglátva azt, hogy ki hogyan fogja tudni képviselni magát abban a dinamikai aktuális idő pillanatban. Hétfő 18 óra, 13 fokon helyezkedik el a nap, tehát körülbelül olyan 13 és 14 fokon fog elhelyezkedni, ugye ez az állapot. Haladunk tovább, 8 fokon helyezkedünk el, még mindig kell, az is lehet, hogy a keddi napra fog beteljesedni, léptetem, vagy a hajnali időintervallumban, ami ugye egyértelműen a tudattalan rétegeket fogják képviselni, azaz magában az álomfázisban jönnek meg azok a feldolgozási folyamatok, amelyben az ember rájön arra, hogy ha másféleképpen vagy más emberhez csatlakozott volna, akkor másféleképpen tudta volna képviselni magát. 13:45, de nem, a keddi reggeli hajnali órákba fog ez megérkezni.
14-22, 14-9, tehát a keddi hajnali órákban fog a telihold bepontosodni. Mint mondtam, itt is skállarendszert kell nézni, tehát van akinek előtte, van akinek utána, attól függően, hogy adó vagy vevő struktúrát képvisel. Ugye az adó struktúrájúak előbb fogják ugye ezeket a folyamatokat indítani, tehát ők azok, amelyek ugye elindítják ezeket a folyamatokat, a vevő struktúrájuk pedig ugye hozzájuk kapcsolódva fogják ugye ezeket a folyamatokat megélni, tehát igazából azt lehet mondani, hogy hétfőn este ugye elindulnak a adóstruktúrájukban ugye ezek a megtapasztalások, illetve a rétegek, és másnap ugye a vevő struktúrájúak fognak tudni kapcsolódni, tehát egészen a hétfői esti, illetve keddi, reggeli, napközbeni folyamatokban fognak ezek a szembesítések vagy feszült helyzetek létrejönni, amelyben az ember felvállalhatja önmagát, korrigálhatja ezeket a helyzeteket, vagy pedig ugye háríthatja a felelősséget, és mondhatja azt is, hogy hát egy ilyen közegben ezt nem is lehet létrehozni, és attól függően, hogy a környezet hogyan reagál rá, illetve önmagát hogyan fogja tudni képviselni, ettől függően fognak ugye kialakulni a megtapasztalások, a viselkedési minták ennek megfelelően fognak rögzülni. Ugye itt ugye a BIKA analógiában, tehát a stabilitást azt fogja megerősíteni, hogyha hazudok, akkor, vagy manipulálok, akkor meg tudom őrizni a stabilitásomat, ha önmagamat tisztán tudom képviselni, és tisztázom ezeket a helyzeteket, akkor fogom magamat stabilan képviselni, és a skála két oldalától függően bármely helyzetbe elhelyezkedve fognak ugye ezek a nézőpontok megmutatkozni, és ugye a megtapasztalás által a viselkedési minta rögzülni. Jó, tehát ez egy tanulási folyamat, a viselkedési mintánk ugye rögzülése, a túlélésünk záloga, erről szól a biológia, az evolúció, újabb és újabb viselkedési mintákat alakítok ki, amelyben képviselni tudom önmagamat, de mivel, hogy a tudattalan rétegről beszélünk, az érzelmi folyamatokról, így ugye, ami nem mindenkinek ugye észrevehető és látható, ezért az evolúció folyamán az embereknek meg kell tanulnia ezeket az érzelmi folyamatokat felismerni, a tudattalan rétegeket meglátni, hiszen az az ember fog jobban önazonosságra találni, illetve önmagát jobban képviselni, aki már képes lesz ugye ezeket az érzelmi folyamatokat olvasni, és ennek függvényében az energia folyamatait megfelelő kapcsolódásokba behelyezni. Jó, ez szintén egy evolúciós folyamat, ha akarják a férfiak, ha nem, ha akarják a nők, ha nem, az érzelmi állapotok feltérképezése jelentőségteljessé válik, mind a férfiak esetében, mind a nők esetében. Most ebben az esetben ugye a nők egy picikét előrébb helyezkednek el, mert könnyebben tudják ugye az érzelmi folyamatokat meglátni, de a férfiak esetében is nagyon sok olyan férfi van, aki könnyedén tud ezekhez az állapotokhoz kapcsolódni, illetve már a tudatos családi mintájukban hozták azokat az állapotokat, ugye az anya által, hogy megtanulták azokat a folyamatokat, amelyben ugye, ha nem is tudatosan, de tudattalanul már alkalmazzák azokat a folyamatokhoz, vagy folyamatokat, amelyben ugye már csak egy olyan nőhöz kapcsolódnak, amelyek ugye az egészséges állapotokat alakítják ki. Jó, be is fejezném az előrejelzést, hiszen elérkeztünk ugye a teliholdhoz, ez volt a cél, hogy meglássuk ugye ezeket az állapotokat, illetve felhívjam a figyelmet arra, hogy a telihold előtt lesz ugye egy érzelmi erőltetés, most, hogy tud-e valaki kapcsolódni, létre tudja hozni, és ez alapján ugye a feszült helyzet, a telihold hogyan fog alakulni. Itt meg kell látni azt, hogy ugye maga a feszült helyzet kialakulása még ugye lehetőséget ad a korrekcióra, nem pedig ugye az van, hogy már belekezdtem ugye az új ciklusba, és ebben az új ciklusban rájövök arra, hogy nem megfelelően működök, hanem itt ugye arról van szó, hogy ebben az új ciklusban még nem kezdtem bele, hanem jött először a feszült helyzet, amelyet ha úgy alkalmazok, vagy ezt hozom létre, akkor az új ciklusba belekezdve ugye már ettől mentesen, vagy egy új viselkedési mintával már
egy új folyamatot fogok tudni elindítani. Jó, köszönöm szépen a figyelmeteket, a továbbiakban is jelentkezni fogom, ha bármi kérdésetek vagy észrevételetek van, kommenteljetek, igyekszem megfelelően reagálni rá, aki nem megfelelően reagál, azt egyértelműen törölni fogom, tehát maradjon meg a továbbiakban is egy olyan közeg, amelyben tiszteletben tartjuk a másikat, meglátjuk a másik nézőpontját, és ugye, hogyha érzelmi szükségletünk van, vagy hiányunk van, akkor megfelelően kérünk ugye a folyamatból, szívesen válaszolok, szívesen adok, de lássuk meg azt is, hogy egyedüli emberként sok mindent nem tudok képviselni, én igyekszem ezeket a folyamatokat indítani, és igyekszem tisztázni, egy olyan értéket létrehozni az asztrológusi közegben, amely ugye nem szubjektíven, hanem objektíven segít az embereknek abban, hogy feltérképezzék ugye ezeket a tudattalan folyamatokat, meglássák ugye azokat a tudattalan folyamatokat, amelyekben benne vannak, amelyeket sokszor ugye nem tudnak beazonosítani, és ezzel a fókuszált nézőponttal képesekké válnak ugye ezeket a folyamatokat meglátni, és megfelelő energia kapcsolatokba berakni az energiájukat, és megfelelően képviselni magukat ebben a közegben, ebben a sokszor nem egészségesen működő közegben. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal is. Szia!